Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma egy izgalmas témával érkeztem, az ördög, a sátán, a gonosz fejedelme. Akit mindenki ismer, akit számtalan film és festmény ábrázolt, és akiről mégis kiderül valami egészen meglepő. Az, hogy ez az alak, ahogyan ma ismerjük, egyáltalán nem a Biblia lapjairól lépett ki. Legalábbis nem onnan, ahonnan gondolnánk. Ehhez Andrew Mark Henry, a Sátán eredete című esszéjét hívjuk segítségül, hogy megértsük, honnan is származik valójában a nyugati világ legikonikusabb gonosz figurája. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a kommentmezőben. A véleményeitekre és visszajelzéseitekre én személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkámat, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért piros és villás farkú a mi sátánunk, ha a Biblia egy szóval sem említi? Képzeld el a következő jelenetet. Bemész egy régiségboltba karácsony előtt, és a polcon ott sorakoznak a kis ördögfigurák. Piros bőr, szarvak, villásfarok, vasvilla a kézben. Mindenki tudja, ki ez. Gyerekek is felismerik. Rajzfilmek használják, reklámok, pólók. Olyannyira beépült a kultúránkba, hogy akkor is tudnánk, kit ábrázol, ha semmit nem mondanának mellé. És most jön a csavar. Ez a kép, ez a vörös, szarvas, villásfarkú alak gyakorlatilag sehol nem szerepel a Bibliában. Sem az Ószövetségben, sem az Új Szövetségben. A szarvak? Ősi termékenységi istenek ábrázolásaiból, főleg Pánisten alakjából származnak. A vörös bőr? Középkori misztériumjátékok színpadi hagyományából ered. A villásfarok? Reneszánsz festők fantáziájából született. A vasvilla? Valószínűleg Hádész alvilági istenének háromágú szigonyából alakult át évszázadok alatt. De akkor mi van a Bibliában? Mert valamit csak mondania kell a Szentírásnak arról az alakról, akit 2000 éve milliárdok félnek és utálnak. Na, itt kezd igazán érdekes lenni a történet. Mert kiderül, hogy a sátán, ahogy ma ismerjük, a bukott angyal, aki fellázadt Isten ellen, aki a pokol ura, aki a démonok serege felett parancsol, aki az örök kísértő és aki az univerzum nagy, kozmikus küzdelmének egyik oldalán áll, ez az alak egyszerűen nincs benne a Biblia régebbi rétegeiben. Nem azért, mert elbújt volna a sorok között, hanem azért, mert akkor még nem is létezett. Még nem gondolta ki őt senki. A sátán ugyanis nem örökkévaló. Nincs ott a kezdetektől. A sátánnak, és ez talán meghökkentő, története van. Fejlődés története. Születésnapja, szülei, tanárai, kulturális közege. És ez a történet körülbelül 6 évszázadon át formálódott, mielőtt elnyerte volna azt a formáját, amit Pál apostol vagy Máté evangélista már úgy emlegetett, mintha mindig is így létezett volna. És ha ez igaz, és a tudomány szerint igaz, akkor egy nagyon izgalmas kérdés merül fel. Honnan jött? Ki találta ki? Milyen történelmi helyzetben és milyen kulturális hatásra? És mit árul el ez arról, hogyan működnek egyáltalán a vallási elképzelések? Gyere, fejtsük fel szárról szárra. Ki volt a Szátán, amikor még csak egy kisbetűs közszó volt? Kezdjük a legelején. Ott, ahol a szó maga megjelenik. A héber Szátán szó eredetileg nem tulajdonnév. Semmiképpen nem egy konkrét lényt jelöl. Egyszerűen azt jelenti, hogy ellenfél, ellenség. Valaki, aki az utadba áll, aki szembefordul veled. Olyan hétköznapi szó, mint a magyarban az akadékoskodó vagy a rossz akaró. A Biblia legrégebbi rétegeiben pedig nem is valami természetfeletti gonoszról van szó, hanem egészen földi, húsvéremberekről. Figyelj! Sámuel első könyvében a filiszteusok hadvezérei Dávidról beszélnek, és kijelentik, nehogy már ez a Dávid a harc hevében ellenük forduljon. A szóhasználatban ugyanaz a héber kifejezés jelenik meg. Szátán.
Vagyis Dávid, a leendő király, akit a zsidó hagyomány Izrael egyik legnagyobb alakjaként tisztel, ugyanúgy nevezhető Szátánnak, mint bárki más, aki valakinek az érdekei ellen dolgozik. Ez tehát egy foglalkozásszerű, szerepkörjellegű fogalom, nem pedig egy démoni név. Na, de most jön az a rész, ahol valami érdekes történik. A babiloni fogság utáni időszakban, amire majd visszatérünk részletesen, a szó elkezd egy sajátos jelentésárnyalatot kapni. Már nem akármilyen ellenfélről van szó, hanem egy konkrét funkcióról a mennyei szférában. Egyfajta bírósági tisztségről, mondhatni egy ügyészről. A legvilágosabb példa erre Jób könyvének elejéről való, ahol Isten valamiféle mennyei tanácsot tart, és megjelennek a különféle égi lények. Köztük egy valaki, akit a héber szöveg nem egyszerűen Szátánnak nevez, hanem egy határozott névelővel. Szátán. Magyarul a vádló. Mintha csak azt mondaná a szöveg, hogy és belépett a vádló, vagyis az, akinek pontosan ez a tisztsége. És hogy mit csinál ez a vádló? Nos, nem lázad Isten ellen, nem akar világuralmat magának, nem uralkodik semmilyen démonok felett, és nem is él valami tüzes pokolban. Ő egyszerűen csak dolgozik. Konkrétan Isten megbízásából vizsgálja a halandókat. Jób esetében az a kérdés merül fel, hogy egy ember hite akkor is kitart-e, ha elveszíti mindenét. És ezt a kérdést Isten jóváhagyásával pont a vádló teszteli. Vagyis az Ószövetség ezen szakaszában ez az alak nem a megtestesült gonosz, hanem Isten egyik munkatársa. Egy kellemetlen, kemény kérdéseket feltevő, de mégiscsak egy szolgálatot teljesítő mennyei hivatalnok. Egy másik helyen, Zakariás próféta látomásában egy hasonló jelenet zajlik le. A főpap ott áll a mennyei bíróság előtt, a vádló pedig ott van, hogy ellene szóljon. Egy finn izraeli kutató, Jason Silverman egyébként nemrég egy egészen izgalmas hipotézissel állt elő. Szerinte ez a mennyei vádló alak nem is véletlenül emlékeztet minket egy perzsa birodalmi hivatalnokra. A korabeli perzsa közigazgatásban ugyanis léteztek olyan tisztségviselők, akiknek kifejezetten az volt a feladatuk, hogy kifogásokat emeljenek a kinevezendő hivatalnokok ellen. Tehát egyfajta átvilágítást végezzenek rajtuk. Teljesen elképzelhető, hogy a zsidók, akik a perzsa birodalomban éltek, pont ezt a földi, hivatalnoki szerepet vetítették fel a mennyei szférába is. Ami itt a leglényegesebb, és erről kérlek ne feledkezzünk meg, hogy a Szátán ebben az értelemben nem Isten ellensége, hanem Isten bíróságának az egyik tagja. Nem egy önálló hatalmi központ, hanem egy lojális szolga. Nem szár nélküli csúf bukott angyal, hanem teljes jogú tagja a mennyei udvartartásnak. Vagyis, ha valaki Jób könyvét olvassa, és abba a kapásból beleképzeli a sátánt, mármint azt a sátánt, akit majd csak az új szövetségből ismerünk meg, akkor az illető valójában egy sokkal későbbi elképzelést vetít vissza egy jóval korábbi szövegbe. A héber szöveg ugyanis ezt a képet még egyáltalán nem támasztja alá. A Szátán itt még nem azonos a sátánnal. De akkor hogyan lett belőle az? Mi történt a babiloni fogságban, ami mindent megváltoztatott? Itt álljunk meg egy pillanatra, és tegyünk egy rövid időbeli kitérőt. Mert anélkül, hogy igazán megértenénk a történelmi hátteret, soha nem fogjuk megérteni, hogy miként alakult át ez a kisbetűs Szátán fogalom az évszázadok alatt valami egészen mássá. Krisztus előtt 586. Ez egy olyan évszám, amit mindenképpen érdemes megjegyezni. Ekkor a babiloni birodalom Nebukadnecár vezetésével bevette és porigrombolta Jeruzsálemet. Lerombolta a Salamon templomot, vagyis az első jeruzsálemi templomot, ami addig az egész zsidó vallási élet egyetlen, megkérdőjelezhetetlen központja volt. A társadalmi elitet, a papságot, az értelmiséget és a királyi család megmaradt tagjait pedig fogolyként elhurcolta Babilóniába. Ez az az esemény, amit ma a történelemkönyvekben babiloni fogságként ismerünk, és ami valószínűleg a legmeghatározóbb, legfájdalmasabb trauma volt az ókori zsidó nép teljes történetében. Most kérlek, képzeld bele magad a helyzetükbe.
Te mondjuk egy jeruzsálemi pap vagy, aki az egész életében szentül hitte, hogy Izrael istene mindenáron védi és megtartja a népét. Hogy Jeruzsálem városa sérthetetlen, és hogy a hatalmas templom az élő Isten földi lakhelye. És akkor egyszer csak jönnek a babilóniak, és mindezt kíméletlenül a földdel teszik egyenlővé. Te magad pedig megláncolt rabként vánszorogsz egy idegen földre, egy olyan hatalmas birodalomba, ahol más istenekhez imádkoznak, teljesen más papok vannak hatalmon, és ahol még csak nem is a te naptárad szerint élik az életüket. Vajon mi mindent csinál az emberi lélekkel egy ilyen léptékű katasztrófa? Néhány dolog egészen biztosan megtörténik. Először is fenekestül felborítja a teljes teológiai rendszeredet. Olyan súlyos kérdéseket vet fel, amiket korábban soha eszedbe sem jutott volna feltenni. Hogyan engedhette mindezt Isten? Igaz-e egyáltalán az, amit eddig olyan vakon hittünk? Mi a valódi oka a rossznak a világban? És ami talán a legfontosabb, mindez kíméletlenül szembesít más kultúrák más válaszaival, pontosan ugyanezekre a húsba vágó kérdésekre. Mert a babiloni fogság szerencsére nem tartott örökké. Mintegy fél évszázad múlva egy újabb, még hatalmasabb birodalom emelkedett fel. A perzsa birodalom. Második. Kűrosz, perzsa király, Krisztus előtt 539-ben bevonult Babilonba, és nem sokkal később, amit több független ókori forrás is megerősít, engedélyt adott a zsidóknak, hogy végre visszatérjenek a szülőföldjükre, és békében újjáépítsék a lerombolt templomokat. Ez a második templom időszakának kezdete, ami körülbelül Krisztus előtt 539-től egészen Krisztus után 70-ig tartott, amikor is a rómaiak újra lerombolták Jeruzsálemet. De itt a lényeg, és ezt most nagyon figyeld meg. Amikor a zsidók visszatértek, ők már egyáltalán nem ugyanazok az emberek voltak, mint akik korábban évtizedekkel azelőtt elmentek. Több generáció telt el kint idegen földön. Közben pedig óhatatlanul találkoztak új eszmékkel, új vallási képzetekkel, és teljesen új filozófiai válaszokat hallottak a régi kérdéseikre. Ráadásul a visszatérés után sem lettek teljesen függetlenek. Közel 2 évszázadon keresztül, nagyjából Nagy Sándor Krisztus előtt 323-as hódításáig perzsa fennhatóság alatt éltek. A perzsáknak pedig volt egy saját vallásuk. Egy rendkívül ősi, és ezt tényleg nehéz lenne eléggé túlhangsúlyozni, a zsidók hitétől gyökeresen eltérő vallási rendszerük. Ezt úgy hívták, hogy zoroasztrizmus. És a tudósok nagy része szerint pontosan ez volt az a kulturális csomag, amivel együtt megérkezett a zsidó teológiába valami teljesen új. Valami olyan, ami addig egyszerűen nem volt ott. Valami, ami a későbbiekben egyenesen a sátán felé mutatott. Lehet-e, hogy a sátán eredetileg Perzsiából érkezett? Ez egy nagyon érzékeny kérdés, és szeretném előre jelezni, hogy a történelmi és teológiai tudományos konszenzus ezen a téren nem teljesen egységes. Vannak szakemberek, akik nagyon óvatosak a perzsa hatás mértékét illetően. És vannak olyanok, akik a zsidó vallás szinte minden későbbi változását ennek tulajdonítják. A legtöbb kutató valahol a kettő között helyezkedik el. De abban azért a többség egyetért, hogy valamiféle erős kulturális hatás biztosan lezajlott. A kérdés csupán az, hogy pontosan milyen, és hogy milyen mértékű. Nézzük meg röviden, mi is ez a zoroasztrizmus. Egy ősi iráni vallás, amelyet Zaratusztra nevű próféta alapított valamikor a Krisztus előtti második évezred végén, vagy az első évezred elején. A pontos dátumot a mai napig heves viták övezik. A lényeg számunkra az, hogy ez a vallás egy markáns, dualista világképet kínál. A dualista szó itt azt jelenti, hogy kettős. 2 őserő ádász harca áll az egész világ középpontjában. Ahura Mazdá, aki a tökéletes jóság, a fény és a kikezdhetetlen igazság istene, valamint Angra Mainyu, aki a tökéletes rosszaság, az örök sötétség és a hazugság szelleme. Ők egyáltalán nem ugyanannak az Istennek a 2 arca, és nem is ugyanannak az érmének a 2 fele. Ők 2, egymással kozmikus szinten folyamatosan hadban álló entitás. És a perzsa hit szerint az egész emberi világtörténelem ennek a gigantikus, kozmikus csatának csupán a színtere. Most egy kicsit gondolj bele. Az eddigi zsidó teológiában ilyesminek a nyoma sem létezett. A zsidó isten, Jáhve,
Teljhatalmú és mindenható volt. Ha a néppel valami jó dolog történt, azt ő tette. Ha viszont rossz dolog történt, azt is ő engedte meg. Vagy egyenesen ő okozta, hogy büntessen. Ézsaiás könyvében például Jáhve szájába adva a következő mondat olvasható. Én alkotok világosságot, és teremtek sötétséget. Én szerzek békességet, és teremtek gonoszt. Vagyis egyetlen Isten létezik, és minden egyes dolog tőle származik. Nincs semmilyen természet feletti riválisa. De ha te több generáción keresztül perzsa fennhatóság alatt élsz évszázadokig, és a mindennapokban folyamatosan azt hallod magad körül, hogy a rosszért nem a jóisten a felelős, hanem egy másik, tőle teljesen független, eleve gonosz szellem, nos, ez a gondolat lassan, teljesen észrevétlenül beszivárog a te gondolkodásodba is. Nem azért, mert a papok leültek volna, és hivatalosan úgy döntöttek volna, na, akkor mi mostantól átveszünk egy új dogmát. Hanem egyszerűen úgy, ahogy a kultúrák a történelem során mindig is átvettek dolgokat egymástól. Észrevétlenül, az évszázadokon át tartó fordításokon, a mindennapi kereskedelmen, a vegyes házasságokon és a végtelen hétköznapi beszélgetéseken keresztül. És ez a folyamat valóban meg is jelenik a korabeli szövegekben. Az úgynevezett második templom korában, vagyis abban a hosszú időszakban, amely a hazatérés és a római pusztítás között telt el, a különböző zsidó iratokban elkezd kirajzolódni egy egészen új, meglepő kép. Olyan apokrif szövegek, mint például Tóbiás könyve, bevezetnek egy egyértelműen démoni alakot, Aszmódeuszt, akinek a neve a nyelvészek szerint nagy valószínűséggel a zoroasztriánus Áézma nevű rossz szellemből származik. Áézma pedig nem volt más, mint Angra Mainyu egyik kegyetlen segédtisztje az iráni elképzelésekben. Lássuk be, nem kell túlságosan nagy logikai ugrás ahhoz, hogy ebben egyértelműen felismerjük a kulturális átvételt. De a legmarkánsabb bizonyítékok és nyomok az úgynevezett holt-tengeri tekercsekben találhatóak meg. Ezeket a rejtélyes tekercseket a 20. század közepén találta meg teljesen véletlenül egy beduin pásztorfiú Qumrán városa mellett a barlangokban. És ez a páratlan lelet pillanatok alatt forradalmasította a második templomi zsidóság teológiájának ismeretét. Az egyik legfontosabb innen előkerült irat az úgynevezett közösségi szabályzat, szinte már tankönyvszerűen pontokba szedve fogalmaz. Azt mondja, hogy Isten két szellemet teremtett, a világosság szellemét és a sötétség szellemét. És a világon minden egyes ember folyamatosan ezeknek a hatása, vonzása alatt áll. Ez pedig már egyértelműen egy harcban álló kozmosz képe. Valljuk be, ez a szöveg kísértetiesen úgy hangzik, mintha egyenesen a perzsa dualizmusból ollózták volna ki. Azzal a nagyon lényeges és zsidó különbséggel, hogy a qumráni szerzők azért szigorúan megőriztek egy monoteista keretet. Isten még mindig ott áll, mint a legfőbb teremtő mindkét szellem felett. Itt tehát még nem két egyenrangú és az idők kezdete óta létező őserőről van szó, hanem olyan entitásokról, amelyeket Isten maga hozott létre, és amelyek továbbra is neki vannak alárendelve. De a lényeg mégiscsak ez. Megjelenik egy kifejezetten sötét vezető, akit ezekben a szövegekben a leggyakrabban Beliálnak hívnak. Ő egy gonosz angyal, aki a sötétség fiait vezeti. A háborús tekercsben pedig, ami egy igazi apokaliptikus látomásos mestermű, már magát a legvégső csatát írják le a világosság fiai és a sötétség fiai között. Ebben a kozmikus csatában Mihály arkangyal vezeti az egyik sereget, Beliál pedig a másikat. Érzed, ugye? Lassan, de biztosan ott állunk a küszöbön. Itt már szó sincs egy engedelmes mennyei ügyészről, aki Isten megbízásából csak teszteli a hívők kitartását. Itt már egy egész démoni seregről beszélünk, amelyet egy velejéig gonosz vezér irányít, és aki nyíltan Isten népének a legnagyobb ellensége. Itt már minden kétséget kizáróan a sátán előhírnökét látjuk magunk előtt. De még mindig nem hívják ezen a néven. És tulajdonképpen még nem is pontosan ő az. A kép még mindig csak alakulóban van. Kik voltak a történelem első bukott angyalai, és miért nem a sátán volt a nevük?
Most egy kicsit váltsunk témát, és lépjünk rá egy másik, az előzővel párhuzamos fejlődési szálra. Mert miközben a qumráni zsidó közösség gőzerővel a sötétség és világosság dualizmusán dolgozott a barlangokban, addig más zsidó csoportok a térségben egészen más módon formálták azt az alakot, ami majd az idők folyamán sátánnál fog összeállni. Van egy ősi irat, amit úgy hívnak, hogy Énók első könyve. Ez egy hatalmas terjedelmű, nagyon sokrétegű, apokaliptikus mű, amelyet a hivatalos zsidó kánon végül soha nem fogadott be, és a keresztény kánon többsége sem tekinti sugallmazottnak, kivéve egyedül az etióp ortodox egyházat, ahol a mai napig a Biblia részeként, szent könyvként tartják számon. Ez a különleges könyv egy olyan ősi történetet fejt ki nagy részletességgel és fantáziával, amelyet a Teremtés könyve alig egy-két versben, szinte csak mellékesen említ meg. A történet csírája a Genezis 6. fejezetében van elbújtatva. Azt olvashatjuk, hogy az Isten fiai, amikor meglátták az emberek lányait, nagyon gyönyörűnek találták őket, és feleségül is vették őket. Ebből az angyalember frigyből pedig különös lények születtek, a nefilimek, vagyis a pusztító óriások. A Teremtés könyve ennyivel lényegében le is tudja ezt a szaftos témát. Az egész sztori mindössze 2 vers. De Énók első könyve ezt az apró csírát kiterjeszti egy gigantikus, drámai és kozmikus elbeszéléssé. Énók könyve szerint ezek az Isten fiai valójában bukott angyalok voltak, az úgynevezett virrasztók, akiknek eredetileg az lett volna a szent feladatuk, hogy fent az égből vigyázzák és figyeljék az emberiséget. Ehelyett azonban egy napon megkívánták a halandó nőket. Önkényesen leereszkedtek a földre, és nem csak, hogy elvegyültek velük, hanem különféle, addig az emberek elől tiltott tudást is átadtak nekik. Megtanították őket a mágiára, az asztrológiára, a fegyverkészítésre és a kozmetikára is. Egy szóval mindenre, ami korrumpálta, hiúsággal és erőszakkal megfertőzte az egész emberiséget. Ezeknek az angyaloknak az utódai, a hatalmas óriások pedig pusztítani kezdtek a földön. És végül pontosan emiatt, borzalmak miatt jött el a bibliai özönvíz, hogy ezt a romlottságot örökre eltörölje a föld színéről. Na, most jön a dolog izgalmas része. Ezeket az első bukott angyalokat vajon hogy nevezték a szövegben? Nos, egyáltalán nem sátánnak, nem is a gonosznak, sőt, még csak nem is az ördögnek. A bukott sereg vezérét Szemiházának, vagy egy másik változatban Azázélnek hívták. Attól függően, hogy éppen melyik szövegrétegről van szó, mert maga a könyv is rendkívül rétegzett, és több különböző szerző munkáját dicséri. Énók könyvében néha Szemiháza a fővezér, néha pedig Azázél. Máskor a 2 neve és alakja mintha teljesen keveredne egymással, olykor pedig egymás mellett, egymás vérre menő versenytársaiként szerepelnek a történetben. Tehát a bukott angyal képe itt már minden kétséget kizáróan megszületik. De még mindig nincsen egyetlen konkrét gonosz vezérünk, akit a korszak minden szövege egységesen ugyanúgy nevezne. Még folyik a teológiai forrongás, a fogalmak és a nevek továbbra is kavarognak a levegőben. Még egy izgalmas részlet. Énók első könyvének egy későbbi részében, az úgynevezett álomlátomásokban ezek a lázadó angyalok már fényes csillagok képében jelennek meg. Az első csillag pedig, ami a mennyből aláhull a földre, az nem más, mint maga Azázél. Vagyis a vallástörténet során itt jelenik meg először a képi ábrázolása a bukó, hulló angyalnak, amint szó szerint az égből a földre hullik. Több évszázad múlva pont ez a motívum fog majd a nagy Lucifer bukásává alakulni a keresztény képzeletben, de ahogy látod, időben és térben itt még nagyon messze vagyunk a latin Lucifertől. És mi a helyzet a mi régi barátunkkal, a Szátán szóval? Nos, ebben a specifikus kontextusban ez a szó is felbukkan. De még mindig nem önálló tulajdonnévként használják. Énok könyve egy helyen például arról beszél, hogy egy dicsőséges arkangyal elűzi a szátánokat. Figyelj, így, többes számban. Vagyis a szátán a korszakban még mindig inkább csak egy kategória, egyfajta démoni osztály, és nem egy konkrét egyetlen személy neve. Pontosan úgy működik, mint a mi nyelvünkben például az orvos szó. Van egy orvos,
és van sok orvos egy kórházban. De hogy még tovább bonyolítsuk a képet, van még egy rendkívül érdekes apokrif könyv ebből a korszakból. A Jubileumok könyve. Ez az irat is a teremtés történetét értelmezi újra, méghozzá az eredetinél sokkal, de sokkal részletesebben. Ebben a műben bevezetnek a szerzők egy teljesen új, sötét alakot, akit Masztémának hívnak. Ő a démonok legfőbb vezére, a nagy kísértő. És igen, a szöveg olykor úgy is hivatkozik rá, mint a Szátán. De ez az ő esetében is még mindig csak egy cím, egy rang, és nem egy tulajdonnév. Masztéma a konkrét neve, a Szátán pedig az ő betöltött szerepköre. Szóval, ha ma a 21. században megpróbálod összeszámolni, hogy hányféle nevet használtak ezek a második templomkori iratok arra a sötét funkcióra, amit majd később egységesen Sátánnak fogunk hívni, nagyon könnyen belekavarodhatsz az olvasásba. Szemiháza, Azázél, Beliál, Masztéma, Szátán, Ördög, a sötétség angyala, Szamael. Egy egész nyüzsgő, kaotikus alvilág jelenik meg előttünk a szövegekben. Meg annyi alkalmi főgonosszal az élén, miközben még nyoma sincs egyetlen egységes képnek. De aztán, valamikor a Krisztus előtti első század környékén valami nagyon érdekes dolog kezd történni a vallási életben. Ezek a korábban különálló, ezerfelé ágazó szálak szép lassan elkezdenek összefonódni. A hívő emberek és a vallási szövegek írói szép lassan egyetlen, konkrét alakra kezdik rávetíteni mindezeket a különféle tulajdonságokat. És a vallástörténészek szerint pontosan ez az a történelmi pillanat, amikor végre megszületik az a figura, akit ma, modern formájában már mindenki ismer. Hogyan lett az engedelmes vádlóból a gonosz fejedelme az új szövetségben? És most érkeztünk el az utazásunk csúcspontjához, mert itt az új szövetség lapjain áll össze végül az a konkrét kép, amit mi immár 2000 éve olyan jól ismerünk a templomokból és a populáris kultúrából. Itt Jézus és Pál apostol korában csapódnak egybe a különféle több évszázados források, és áll össze végül a zavaros, széttagolt mozaikból egyetlen, határozott és rendkívül félelmetes alak. Először is figyeljük meg jól, hogy mi történik a mindennapi nyelvhasználatban. Az új szövetség szerzői eredetileg mind görögül írtak, és a görög nyelvben a héber szátán kifejezést következetesen egy bizonyos, meghatározott szóval fordították le a szövegekben. Ez pedig nem más, mint a diabólosz. Ennek a kifejezésnek az a szó szerinti eredeti jelentése, hogy aki szétszórja a szavakat, vagyis az a személy, aki rágalmazó, aki vádaskodó. Később aztán ebből a görög diabolos szóból alakult ki a latin diabolus kifejezés, és közvetve ebből ered a különféle európai nyelvek ördög szava is. A franciáknál a diable, az olaszoknál a diavolo, a spanyol nyelvben a diablo, és természetesen innen ered az angol devil is. A magyar ördög szó viszont egy teljesen más forrásból származik. A nyelvészek szerint valószínűleg egy sokkal ősibb, török eredetű kifejezésből. De mindez most csupán egy érdekes etimológiai mellékszál. A mi szempontunkból a lényeg a következő. Az új szövetség szerzői szinte teljesen felcserélhetően, szinonimaként használják a sátán és a diabolos szót ugyanarra a konkrét alakra. És ez az alak az új szövetség idejére immár egyáltalán nem Isten mennyei bíróságának az engedelmes tagja. Ő már messze nem egy Isten által megbízott vádló, és már nem is csupán egy jelentéktelen valaki a sok tucatnyi bukott angyal közül. Ő lett az a kiemelt entitás, akiben a korábbi 6 évszázad minden démoni szála és története hirtelen összeér. Mostantól ő a démonok abszolút ura. Ő az a hatalom, aki folyamatosan kísért, ahogyan persze tette ezt annó Jobb esetében is, de itt már magát Jézust, Isten fiát kísérti meg a kietlen pusztában. Ő az a láthatatlan erő, aki a háttérből Júdást rábírja Jézus kegyetlen elárulására. Ő az, akit Pál apostol a leveleiben időnként még Beliának is hív, egy pillanatra felvillantva ezzel a régi, holt-tengeri tekercsek egyértelmű örökségét. És bizony ő az, akit a Jelenések könyve is úgy ír le látomásos formában, mint a hatalmas, vörös sárkányt, az ősi Ánok kígyót, aki gonoszságával az egész világot tévútra vezeti.
Vagyis minden olyan apró részlet, ami korábban szétszórtan, különféle nevek alatt, a legkülönfélébb iratokban bukkant fel az évszázadok során, gondoljunk csak Szemiházára, Azázérre, Beliárra, Masztémára, vagy éppen az egyszerű Szátára, az az új szövetség lapjain egyetlen hatalmas alakká, egyetlen sátánná olvad össze. És mivel pontosan ez az új szövetség válik majd a globális keresztény kánon megkérdőjelezhetetlen központi szövegévé az elkövetkező 2000 évben, ez a mesterségesen összeolvasztott alak lesz a mindenkori kanonikus mértékadó minta. Így ezen a hosszú úton válik ő a teljes nyugati kultúra talán egyik legbefolyásosabb, legijesztőbb figurájává. És ami ezután, ebből a tényből következik, az talán az egész folyamat legfélrevezetőbb része. A későbbi, már új szövetségi keresztény olvasók ugyanis fogják ezt a most már teljesen összeolvadt, modern sátánképet, és egyszerűen tudtukon kívül visszavetítik az ősi Héber Bibliába. Kérdés nélkül beleolvassák a sátánt azokba az ószövetségi történetekbe, ahol eredetileg az írók szándéka szerint egyáltalán nem is volt jelen. Vegyük például a leghíresebb esetet, az édenkerti kígyót. A Teremtés könyve, ha megnézzük a héber eredetit, egyszerűen csak úgy hivatkozik erre az állatra, hogy a mezei vadak között a legravaszabb. Mindenféle démoni, természetfeletti áthallás vagy utalás nélkül. Ebből a puszta mezei kígyóból azonban az utókor szemében hirtelen és visszamenőleg maga a sátán lesz. Ugyanezt történik Jobb könyvével is. A könyv sátánja, aki eredetileg még csak egy hivatalnok, Isten egyik lojális munkatársa volt a mennyei udvarban, egy csapásra magává a megtestesült, Isten ellen lázadó gonoszszá válik az olvasó fejében. De van itt még egy különösen izgalmas eset, ami jól példázza a fogalmak torzulását. Ézsaiás próféta egy helyen a gőgös babiloni királyt gúnyolja a szövegében. Egy nagyon is húsvér földi uralkodót, egy Izrael számára egészen konkrét, akkori politikai ellenséget. Azt mondja róla pátosszal: miként hullottál le az égből, fényes hajnal csillag, hajnal pírfia. A Biblia kutatók szerint ez csupán egy gyönyörű költői kép. Azt jelképezi, hogy a teljhatalmú babiloni király gőgje és hatalomvágya olyan hatalmas volt a fénykorában, mintha egészen a csillagokig, a mennyig akart volna emelkedni a többiek fölé, most viszont letaszították, és a mélybe zuhant. A hajnalcsillag kifejezés pedig itt egész egyszerűen a Vénusz bolygót jelenti. Azt a fényes égitestet, amit mi is mind a mai napig reggelente, még pirkadat előtt a horizont közelében láthatunk. Na már most itt jön a csavar. A Biblia évszázadokkal későbbi Szent Jeromosz-féle hivatalos latin fordítása, a híres Vulgáta, ezt a bizonyos hajnalcsillagot úgy fordította le latinra, hogy Lucifer. Tudnélik, ez a szó latinul pontosan, szó szerint azt jelenti, hogy fényhordozó. És az ókorban ez volt egyben a Vénusz bolygó teljesen hétköznapi, hagyományos latin neve is. Tehát szegény Jeromosznak az égvilágon eszeágában sem volt valami gonosz, démoni alakot ide csempészni a próféta szövegébe. Ő csupán, mint jó és alapos fordító, hajszálpontosan lefordította a görög és héber kifejezést a saját korának megfelelő latin nyelvre. De aztán, és a történészek szerint ez a történelmi nyelvi balesetek egyik legékesebb, legdrámaibb példája, a jóval későbbi, középkori olvasók és prédikátorok elkezdték azt hinni, hogy az itt szereplő Lucifer szó az bizony egy egyedi tulajdonnév. Egy személy konkrét neve. És mivel az ézsaiási szöveg éppen valakiről beszél, aki büntetésből lehullott az égből, a sátáról, mint lázadó, bukott angyalról szóló kép pedig időközben már teljesen összeállt az emberek fejében. A hívők minden további gondolkodás nélkül ezt a leírást is azonosították a pokol vezérével. Így lett tehát szinte a véletlenek tragikus összjátékából, Luciferből a sátán legismertebb neve. Egy teljesen egyszerű, jóhiszemű fordítási félreértés. Egy több évszázadokon átívelő fogalmi és teológiai sodródás, és íme már is ott áll előttünk a teljes, tökéletes kép. A csodálatos bukott angyal, aki oly végtelenül gőgös volt, aki fellázadt a saját teremtője ellen, akit Isten büntetésből letaszított a fényes égből,
aki a lángoló pokol ura lett, a démonok teljhatalmú fejedelme és az egész világ sötét kísértője. Mindez egyetlen hatalmas név, Lucifer vagy Sátán, ahogy éppen tetszik, égisze alatt. Ez a ma is oly jól ismert egységes kép pedig egy olyan megdöbbentően hosszú zsinati, vallásértelmezési és fordítási folyamat során fort végül egybe, amely a kezdetektől számítva nagyjából 6 évszázadot ölelt fel a történelemből. Na de még mielőtt esetleg azt gondolnád, hogy mindez csupán egy nagyon szűk tudósi réteg számára érdekes, poros történelmi részlet, elárulom. Korán sem erről van szó. Ez a történet ugyanis valami sokkal mélyebb, sokkal egyetemesebb és emberibb dologról mesél mindannyiunknak. Mit tanít nekünk valójában a Sátán története saját magunkról? Kérlek, álljunk meg most egyetlen pillanatra, és gondoljuk végig, mit is csináltunk, miről is beszéltünk az elmúlt percekben. Elindultunk a Sátán fogalmának legelső, ókori forrásától, és generációról generációra végigkísértük, hogy miként változott ez a fogalom az évszázadok viharaiban. Láttuk, hogy az elején, a kezdet-kezdetén ez csak egy teljesen hétköznapi héber szó volt, ami egyszerűen csak egy ellenfelet, mondjuk egy akadékoskodó embert jelentett. Aztán láttuk, hogyan alakult át egy engedelmes, mennyei bírósági szerepkörré a babiloni fogság traumája után. Láttuk, hogy a perzsa fennhatóság és kulturális kontextus alatt milyen iszonyatosan erős dualista, sötét világos színezetet kapott. Aztán láttuk, hogy a különféle mások által írt apokaliptikus iratokban a következő századokban még számtalan különböző, ma már furcsa név alatt kísértett a sötétség ura. Végül pedig azt is láttuk, ahogyan az új szövetség megszületésének az idejére ez a sok mozaik darab végleg egyetlen, éles és határozott alakká, a ma ismert Sátánná állt össze. De ez a szövevényes történet messze nem csak magáról a Sátáról szól. Ez egy kiváló, szinte tankönyvbe illő módszertani lecke mindenkinek arról, hogyan érdemes és hogyan is kellene gondolkodnunk a vallásról, és úgy általában a fogalmakról. És most következik az a pont a videóban, ahol érdemes egy kicsit felemelkednünk a konkrét vallási példa fölé, és egy sokkal szélesebb perspektívából is körülnézni. Amit ugyanis az imént lépésről lépésre végignéztünk, azt a modern történettudomány hivatalosan úgy nevezi, hogy fogalomtörténet, vagy más néven eszmetörténet. Ennek az egyre népszerűbb tudományos megközelítésnek az a legfőbb lényege, hogy rámutasson, még a legkőbevésettebbnek hitt. Azok a fogalmak is, amelyeket mi ma hajlamosak vagyunk teljesen öröknek, érinthetetlennek és változatlannak gondolni, mint például maga Isten, az emberi lélek, az ördög, az eredendő bűn, vagy akár a halál utáni üdvösség, történelmi léptékkel mérve nagyon is sokat változnak. Évszázadok alatt ezek az eszmék lassan megszületnek, majd folyamatosan formálódnak, óhatatlanul átveszik más, szomszédos kultúrák hatását. Az idő múlásával teljesen új jelentésekkel és rétegekkel gazdagodnak, az eredeti, régi jelentéseiket pedig olykor szépen lassan, nyomtalanul elveszítik a homályban. Egy bármilyen fogalmat tehát valójában csak akkor érthetünk meg igazán a maga teljességében, ha először megismerjük és meg is értjük a mögötte húzódó, olykor 1000 éves történetet is. Ez az analitikus szemléletmód egy olyan sajátos történészi eszköztárat kíván a kutatóktól, amit általában 5 fő fogalommal szoktak összefoglalni a szakirodalomban. Ezek az eszközök nagyon jó praktikus mankóként szolgálhatnak bárki számára ahhoz, hogy bármilyen vallási, társadalmi vagy akár politikai, kulturális jelenséget egy kicsit alaposabban és kritikusabban is kielemezzünk. Az első ilyen alappillér és fogalom a változás az időben. Ez ugyan egy teljesen triviális, mindenki számára egyértelmű, mégis nagyon könnyen elfeledhető tény a mindennapokban. Csak azért, mert egy leírt szó mondjuk megjelenik a Krisztus előtti 6. századi Jobb könyvében, és aztán látszólag pontosan ugyanez a szó megjelenik a Krisztus utáni 1. századi Máté evangéliumában is, az még egyáltalán nem garantálja azt, hogy valójában ugyanaz a tartalom és fogalom rejlik mögötte. A két bibliai irat keletkezése között ugyanis eltelt bő fél ezer év, és ez a fél évezred az ókorban konkrétan mindent megváltoztatott, ami a nyelvet és a gondolkodást illeti. Gondolj csak bele a mi saját példánkba. Egy mai magyar állampolgár és egy 1000 évvel ezelőtti Szent István korabeli magyar ember is
teljesen ugyanazt a szót használja arra, hogy király. De a két történelmi korban a társadalom egészen biztosan teljesen mást értett és érzett ez alatt a hatalmi kifejezés alatt. A fogalmak tehát egyszerűen soha nem állnak meg az időben, hanem velünk együtt folyamatosan élnek és változnak. A második nagyon fontos eszköz a kontextus, vagyis az a társadalmi és történelmi szövegkörnyezet, amelyben egy eszme létezik. Semmi, egyetlen fogalom sem lebeg csak úgy, önmagában a levegőben. Ahogy láthattuk, a sátán fogalma sem csak úgy a semmiből, a véletlen folytán nőtt ki, hanem pontosan abból a nagyon is konkrét történelmi, politikai helyzetből merített, amiben a zsidó nép akkoriban éppen élt és szenvedett. A megalázó babiloni fogságból, a hosszú perzsa uralomból, a kulturális hellenizmus óriási hatásából, és nem utolsó sorban a véres római elnyomás nemzedékeken átívelő traumájából. Ha ezek közül a kemény történelmi tényezők közül akár csak egyetlen egyet is teljesen kivennénk az egyenletből, a ma ismert populáris sátánkép szinte biztosan nem pont így alakult volna ki. A kontextus, az adott történelmi háttér tehát nem egy cserélhető, egyszerű színpadi díszlet az eszmék története mögött, hanem sokkal inkább ő maga a történet egyetlen szövete, amiből minden más létrejön. A harmadik nagyon fontos történelmi fogalom az okság kérdése. Ez talán az összes közül a legnehezebb és legvitatottabb történészi eszköz. Miért? Mert egy kémikus vagy egy természettudós a laboratóriumban bármikor, akár 100-szor is megismételheti a kísérletét, hogy pontosan megtudja, végül mi okozott mit. Egy történésznek viszont csak és kizárólag egyetlen múltja van, amelyből dolgozhat. És az a múlt sajnos mindenki számára megismételhetetlen. Mégis a tudósok folyamatosan megpróbálnak észszerű oksági kapcsolatokat felállítani az események között. Vizsgálják például, hogy a zoroasztrizmus vajon hogyan és milyen csatornákon hatott a zsidó vallási gondolkodásra. A babiloni fogság traumája milyen egészen új, addig ismeretlen teológiai kérdéseket vetett fel. És hogy mondjuk, a görög kulturális érintkezés milyen újabb nyelvi, fogalmi eszközöket adott az akkori írástudók kezébe. De tisztában kell lennünk vele, hogy ezek az okokozati kapcsolatok soha nem bizonyíthatóak olyan tűpontosan, mint egy kémiai reakció vagy egy matematikai egyenlet. A történészek ezért mindig csak valószínűségekkel, nagyon gondos, adatalapú érveléssel dolgoznak. És a legfontosabb, hogy mindig teljesen nyitottak maradnak arra, hogy a jövőbeli új leletek és kutatások fényében esetleg alapjaiban felül kell vizsgálniuk az eddigi állításaikat. A negyedik pont a megértésben a komplexitás. Hiszen túlságosan is egyszerű és kényelmes, mondhatni leegyszerűsítő lenne csak azt mondani, hogy tisztán a perzsa zoroasztrizmus hozta létre a zsidó sátánt. A történelmi valóság ugyanis mindig, minden esetben sokkal bonyolultabb ennél. Tényezők tucatjai, sőt százai működtek egyszerre, egymással párhuzamosan a háttérben. Ilyenek voltak a belső teológiai feszültségek a szigorú monoteizmuson belül. Az emberi szenvedés problémájával foglalkozó gyötrő kérdések. A folyamatos birodalmi, politikai elnyomás generációs pszichológiai hatása. A karavánokon, a kereskedelmen és a vegyes lakosságú nyüzsgővárosokon átívelő kulturális kölcsönhatások. Valamint mindemellett még az egyes kisebb zsidó vallási szekták egymás közötti nagyon éles és folyamatos teológiai versengése is. Egy vallási fogalom vagy istenség képe soha, de soha nem egyetlen tiszta forrásból táplálkozik. Sokkal inkább érdemes úgy elképzelni, mint egy hatalmas, tágas, folyami torkolatot, ahová az évszázadok során rengeteg kisebb-nagyobb patak és érvize érkezik, hogy aztán ott egyetlen hömpölygő folyóvá keveredjenek össze. És végül az ötödik, és egyben talán a legmélyebb történelmi fogalom, az esetlegesség. Ez a tudományos szakkifejezés arra a tényre utal, hogy a mi történelmünk sohasem egy előre megírt, gondosan eltervezett, kész forgatókönyv szerint játszódik le. A dolgoknak nincsen egy előre elrendelt, elkerülhetetlen végcélja, amifelé az emberiség a kezdetektől feltartóztathatatlanul haladna. Ehelyett az igazság az, hogy minden egyes jelen pillanatunk a múltban meghozott számtalan, egészen konkrét és sokszor véletlenszerű, esetleges döntésen múlik.
Gondoljuk csak végig az ok-okozati láncot. Ha a babilóniak annó nem rombolják le porig Jeruzsálemet, akkor egész egyszerűen nincs babiloni száműzetés a zsidóság számára. Ha a perzsa Kűrosz később nem győzi le Babilont, nincs hazatérés és visszatérés a szülőföldre. Ha ez a perzsa fennhatóság mondjuk nem tart kerek 2 évszázadig, hanem csak 20 évig, akkor talán sokkal, de sokkal kisebb lett volna a zoroasztriánus hatás a zsidó vallásra is. Ha pedig jóval később, az alexandriai nagykönyvtár falai között soha nem készül el a híres Septuaginta nevű görög bibliafordítás, akkor talán az idők végezetéig sem születik meg a diabolosz, azaz az ördög szó, amit ma is használunk. A világtörténelemben tehát minden egyes apró pillanaton emberéletek, sőt, sokszor évezredes kultúrákat meghatározó eszmék sorsa múlhat. És hogy mindez miért is olyan fontos nekünk, ma élő, a 21. századi modern hallgatóknak? Azért, mert ez az eszmetörténeti megközelítés megtanít bennünket egy nagyon fontos leckére. Arra, hogy a világunkban az, ami az első pillantásra teljesen ősinek, kőbevésetnek és magától értetődőnek tűnik, a valóságban nagyon is gyakran egy borzasztóan hosszú, esetleges és teljesen össze-vissza kanyargó történelmi folyamatnak a végeredménye. Gondoljunk csak újra bele az ördög alakjába. Az az ördög, akitől az egyszerű emberek és még a papok is évszázadokon át rettegtek az éjszakában, aki miatt lángoló mágiák gyulladtak Európa szerte a sötét középkorban, aki miatt hírhett és véres inkvizíciós perek ezrei folytak, és aki miatt rémálmok gyötörtek számtalan kisgyereket és felnőttet egyaránt. Nos, a kutatások tükrében egyértelmű, hogy ez az ördög egyáltalán nem valahonnan a távoli örökkévalóságból érkezett közénk kész formában. Ő sokkal inkább pusztán egy hosszú emberi történet végeredménye. Egy olyan formálható entitás, ami lassan a különböző kultúrák és vallások találkozásából, a népek által elszenvedett mély történelmi traumákból, az időnként banális, véletlen fordítási bakikból, és az emberi elme kiapadhatatlan képzelőerejének tüzéből formálódott meg olyanná, amilyennek ma ismerjük. És ez a nagy tanulság messze, de messze nem csak magának a sátánnak az alakját érinti. Ami ugyanis az ő kialakulására érvényes, az lényegében minden más olyan nagy fogalomra ugyanúgy érvényes, amin keresztül mi, emberek, ezt az elképesztően bonyolult világot próbáljuk értelmezni a mindennapokban. Vedd például a szabadság, a demokrácia, a nemzeti vagy nemi identitás, a szerelem, a szentség, vagy éppen a tudomány fogalmát. A történészek szerint kivétel nélkül mindegyiknek megvan a maga sajátos, hosszú és nagyon kacskaringós emberi története. Mindegyik óriási változásokon ment keresztül az évezredek során, és biztosra vehetjük, hogy a jövőben is mindegyik fogalom alakulni és változni fog a kultúrával együtt. Amikor pedig végre megértjük, hogyan alakult ki egy-egy ilyen alapvető fogalom története, akkor onnantól kezdve nem pusztán magát azt a konkrét fogalmat értjük meg sokkal jobban. Ezzel együtt ugyanis önmagunkat, a saját gondolkodásunkat és az egész társadalmunkat is elkezdjük egy teljesen más, egy sokkal szélesebb és megértőbb megvilágításban látni. Hirtelen rájövünk, hogy azok a sziklaszilárdnak hitt, az iskolában magától értetődőnek vett örök igazságok, amelyekkel mindannyian felnőttünk, egykor évszázadokkal ezelőtt valójában egyáltalán nem is léteztek abban a formában. És ki tudja, talán eljön majd a történelemben az az idő is, amikor a mi dédunokáink számára már újra nem is fognak. Ez a felismerés pedig, még ha elsőre ijesztő is lehet a dogmákhoz szokott elme számára, valójában egyáltalán nem egy fenyegető dolog. Sokkal inkább egy végtelenül felszabadító érzés. Annak a mély felismerése, hogy az embernek minden történelmi korban joga és egyben kötelessége és felelőssége is, hogy feltegye a saját kérdéseit, és megpróbálja ő maga a saját tapasztalatai alapján megérteni a körülötte lévő világot. Ahelyett, hogy készségesen és vakon bezárná a saját elméjét a mások által évezredekkel ezelőtt legyártott, készen kapott dogmatikus és fogalmi dobozokba. A sátán évszázados története tehát egyáltalán nem csupán egy izgalmas, de poros vallástörténeti kaland valahol a távoli múltban. Sokkal, de sokkal több annál. Inkább egy tiszta ablak, amin keresztül végre tisztán megláthatjuk,
hogyan is építik fel maguk a gondolkodó emberek a rendet és a jelentést az őket körülvevő ijesztő, világméretű káoszból. Azt, ahogyan mindezt teszik szálanként, rengeteg egymást követő generáción átívelve, olykor súlyos történelmi hibákkal, banális fordítási félreértésekkel és sokszor mégis zseniális, páratlan emberi megérzésekkel karöltve. És talán éppen ez az a mély, pszichológiai felismerés, ami miatt mindannyiunknak mindenképpen érdemes megismernünk és megértenünk ezt az egyedülálló, lenyűgöző történetet. Köszönöm szépen, hogy ma is a végéig velem tartottatok ezen az intellektuális utazáson. Ha esetleg tetszett ez az epizód, és hasznosnak találtátok, kérlek ne felejtsetek el lájkolni. Iratkozzatok fel a NetTanács csatornára, és mindenképpen nyomjátok meg a kis harangocskát, hogy a jövőben is mindig időben értesüljetek a legújabb videókról. Ha pedig valami olyan téma vagy történelmi rejtély foglalkoztat titeket, amiről nagyon szívesen hallanátok egy jövőbeli adásban, nyugodtan írjátok meg lent a kommentek között, mert mindegyiket elolvasom. A csatornatagság, az úgynevezett szuperköszönet funkció és a Ko-fi platform is továbbra is nyitva áll mindazok számára, akik esetleg mecénásként anyagilag is támogatnák a munkámat, amit ezúton is nagyon köszönök. Végezetül pedig melegen és jó szívvel ajánlom a figyelmetekbe a csatorna többi, korábbi videóját is az oldalamon. Garantálom, hogy van ott még bőven mindenféle történelmi és tudományos téma, ami biztosan érdekelhet titeket a későbbiekben. Találkozzunk a következő videóban is. Addig is, mint mindig, maradjatok nyitottak és kíváncsiak, és bátran fedezzétek fel a minket körülvevő világ csodáit.